Nélkül hány cukorra? 2 mázsával. Boromon évente több hektó marad a nyakamon egy kóstolóra. Ha összejönnek a vendégek, mind a padlóra köpnek. Borból a kannás, így is megy a tánc. A szőlő érzékeny vagy, így áll tablettás. Borból a kannás, így is megy a tánc. A szőlő érzékeny vagy, így áll tablettás. Borból a kannás. Na, Pityu, átvesszük újra. Miből lesz a bor? Erős jó indulatból. És még miből? Vízből, cukorból, meg aromából. És a szőlő? Ha azt mondják, a tyúkok szeretik családdal keverve. Jó van, Pityukám, okos gyerek vagy. Azt ki a mi legnagyobb ellenségű? A finánc. Azt honnan ismered meg azt a fináncot? Ha? Olyan szürke, mint a kisegér, a farka is pont akkora neki, és a kabátján gomb helyett zárjegy van. Jó van, Pityukám. Nem hiába oskoláztattalak. Így is megy a tánc, a szőlő érzékeny vagy, ilyen tablettás. De hozzá gyógyszer, vegyszerre javítom, alkoholszintet lószarra fokozom, festékkel butítom, így jó a módszer, jó lett a lőre, szőlő már nem kell. Na, az hogy telt a nyár? Ha voltunk a családdal Maligán, Aligán. Az jó. Mink a Borbálába Borneóra akartunk kimenni. És? Hát valakaros olcsóbb. Hey, az bizony, csak. Borbolya a kannás, így is megy a tánc, a szőlő érzékeny vagy, így a tablettás. Azt hogy adja a termés? 60 hektót szerettünk volna. De hát csak mindentől függ ám ez. Mitől? Hát ugye a cukor rohadt drága. A víz se olcsó, meg a tablettákra is kell a pénz. Azokra, amiket az orvos felírt? Dehogy, az aromatablettákra. Jó.